4 évvel ezelőtt, amikor kitört a háború, mi, magyarok, összefogtunk és hoztunk egy jó döntést. Kimaradtunk mások háborújából. Így sikerült megvédenünk azt, ami a legfontosabb. A biztonságunkat, a családjainkat, a fiainkat és a lányainkat, a megélhetésünket, a jövőnket. De 4 év után a veszély kiújult. Brüsszel és Kijev erőszakosabb, mint valaha. Fenyegetnek, olajblokkáddal zsarolnak, végleg elzárnák hazánkat az olcsó orosz olaj és gáz elől. Ezen megszűnne a védett benzinár, megszűnne a rezsicsökkentett gáz és villanyár is. Egyszer már megvédtük Magyarországot a fenyegetéstől. Tudjuk, mire van szükség, fogjunk újra össze a háború ellen. A nemzeti petíció üzenet Zelenszkijnek és Brüsszelnek. Töltse ki ön is! Készült Magyarország kormánya megbízásából.